2015. júliusa óta ugyanúgy rohan az idő, mint előtte, hiszen ez már a harmadik küldőgyűlés azóta, és azt gondolom, hogy egy korszak lezárásának a utolsó küldőgyűlése, hiszen azt gondolom, hogy a 20. küldőgyűlés egy összegző és egy új utakat kijelölő küldőgyűlés kell, hogy legyen, ami majd egyébként a VDSZ megalakulásának 30. évfordulójával fog együlesni. De erről majd később. Hogy miért gondolom azt, hogy egy korszak lezárása ez a történet? Azért, mert 2015. júliusában, amikor azt vállaltuk itt közösen, hogy megpróbáljuk visszavezérelni a VDSZ-t arra az útra, ami szerintem 89-ben indult, és kötöttünk olyan egyességeket egymással, ami azt a hosszú távú együtt gondolkodást elősegíti és megalapozza. Ilyen volt az, hogy nem azok a gondolatok járnak a fejünkben, hogy el kell venni a tagoktól, és el kell venni az alapszövetektől, és el kell venni a területi szervezetektől, mert pontosan fordítva gondoltuk azt, hogy meg kell hagyni az alapszövetek gazdálkodását, meg kell erősíteni a területeket, és minél többet kell juttatni a tagoknak, akár az érdekvédelemből, akár a nehéz élethelyzetüknek a segítésében, akár bármilyen problémájuk megoldásában. És azt gondolom, hogy ha ennek a harmadik év végére, a harmadik küldőgyűlésre el is jutottunk erre a szintre, hiszen azok az egyesség, amit kötöttünk, hogy hogy osztjuk fel egymás között a befizetett tagdíjat, ezeknek a felhasználása, hogy történik, ez hosszú távra beágyazódott a VDSZ szolidaritás szabályaiba, alapszabályába és minden egyes döntésébe. 2015-ben azt is eldöntöttünk, hogy amikor a mederbe visszaállítjuk ezt a szervezetet, akkor egyetlen alapvető célunk az lett, hogy a szabályszerűséget helyreállítsuk. Azt gondolom, hogy a VDSZ szolidaritás minden egyes olyan törvény és szabályi kötelezettségnek megfelel, amit rá előírnak a törvények vagy a szabályok. Ez egy elengedhetetlen ma egy civil szervezetnél, hiszen ez jelenti a biztonságunkat, ez jelenti a támadhatatlanságunkat, ez jelenti azt, hogy ahol fellépünk, nem kell semmilyen ügy mögött magyarázkodnunk, nem kell támadásokat várnunk, és tiszta helyzet teremtődött. Azért gondolom, hogy egy korszak lezárásának egy utolsó küldőgyűlése ez. Azt vállaltuk az elmúlt években, hogy a VDSZ szolidaritás vagyonát, vagyoni helyzetét tisztázzuk, rendezzük. Megnéztétek az anyagokat, ebben minden benne van. Ha megnéztétek a 2018. évi induló, meg záró összegeket, akkor aki akarja, mindenki tud előre olvasni. Magyarország talán, ne legyünk nagy képűek, de a kollégám ezzel szoktak vádolni, hogy ezzel az adattal harmizom. És aki tudja, hogy ki mondja ezt, az majd vegye fel az inget, aki nem, az meg nem, annak meg nem kell. Ezzel haknizom, de én azt gondolom, hogy az büszkeséggel kijelenthetjük, hogy független elemzők szerint is Magyarország legerősebb, akár anyagilag, akár érdekvédelmileg, legerősebb szervezete a VDSZ szolidaritás. Ezt nem mi mondjuk, ezt mondják rólunk, és kimondottan a vállalati szakszervezetek körében, hiszen a szövetségeket ne vegyük ebben figyelembe, vagy azokat, akik több helyen vagy többetileg máshol másképp rendezik össze az anyagi dolgaikat, de mi ezt a címet 16-ban és 15-ben és 16-ban is elértük, 17-es adatokat még nem dolgoztak föl. Ami nagyon fontos egy szakszervezet működésében, hogy az így legyen, hiszen az előzőkben mondtam, hogy nem támadható, nem zsarolható és nem kijátszható. Ez nagyon fontos az, hogy anyagilag és szellemileg, a szellemi holdudvarral, a szakértőkkel független tudjon maradni bárkitől, és nem függünk senkitől ebben a kérdésben, hiszen rendeztük az anyagi dolgainkat, ma már ezek tiszták, átláthatók, törvényesen kezelt
eszközök, meghallottuk azokat a kéréseket, hogy bővítsük a küldöttek számát, nem csak az alapszereti vezetőjük, a munkáltatónál rendelkezők, ugye védettséget érző alapszereti vezetők, a küldöttek, hanem nyitottunk az 50 főnél nagyon alapszeretek irányában is. Én nem gondolom, hogy ez alá kéne mennünk most ebben a pillanatban, hiszen azért az 50 fő már egy súlyt jelent. De ez is egy a hosszú évek története, hogy veszünk abban a helyzetben, hogy visszatérjünk arra, hogy 2-300 fős legyen egy küldött gyűlés, vagy sem. De azt hiszem, hogy ezt a vállásunkat is megtettük.